Sziasztok! Ebben a videóban azt fogom megmutatni, hogy hogyan lehet táncra bírni az Armor Standeket az új Entity Data parancssal. Király, mi? Sziasztok! Daráló, a várra várt daráló. Az előző videóban ezt kaptam magasan a legtöbb szavazatot. Az eredményben nekem csak az meglepő, hogy a Reston szerkezet alig kapott. Azt hittem ennél érdekesebbek a Reston szerkezetek, de lehet, hogy csak a darálóhoz képest nem. Mondjuk azt megnéztem volna, ha még egy szivacs 4-et írok mellé, akkor melyik lesz, daráló vagy szivacs 4, de az majd egy másik szavazás lesz. A mai pályát Tengu és Noked is építette, biztos szeretni fogjátok, ez is ilyen csabusa zúzós pálya, de remélem nem fogtok sokan felbátorodni és ilyet csináltok, mert azért annyira nem hiányoznak ezek a pályák. Jó, a pálya címe az, hogy kalandpálya. Tömör és lényegre törő cím, de nem sokat, semmit sem árul el a pályáról, úgyhogy jobb lett volna valami kreatívabb cím. Na, akkor lássuk a pályát. Itt is vagyunk, van pár tábla, benne egy képben, ez fura, lássuk csak, úristen, itt látom, ugrálni kell, és igen, a fejemben vagyunk. Szép berendezés, ott látom, van valami dísznövény, meg asztalszékek, de miért is van ez a fejemben? Na de lássuk, mi van itt. Hello Csabusa, már biztosan észrevetted, hogy a fejedben állsz. Igen, ezt észrevettem, és mi történt a szememmel? Nem lesz nehéz dolgod. Kezd egy kis parkourral. Jó, ezt hívják nem nehéznek? Hát majd meglátjuk. Felirat nélküli gombok. Ezekre most gondolhatnám azt, hogy a díszítés része. Most képzeljétek el egy játékot, amiben üres gombok vannak. Nincs leírva, hogy ez a játék indítása, ez a beállítások, ez a kilépés, csak ott van egy üres gomb. Tehát a tanulság az, hogy ha megnéztek egy programot vagy játékot, ott is minden gombon rá van írva, vagy van rajta egy kis ikon, hogy mi a funkciója, hogy mire jó, hogy mi történik, ha megnyomod. Tehát, hogyha szeretnétek, hogy a játékos megnyomja, meg nem tudom, hogyha nem csapdának akarjátok csinálni, még azt tudom elképzelni, akkor írjátok rá, hogy miről van szó. Tehát, hogy tudja a játékos, hogy mit csinál. Meg hogy tudja, hogy csinál egyáltalán valamit az a gomb. Történet. Mint látod, az egyik szemed rossz, ahhoz, hogy megint jó legyen, teljesítsd a feladatokat és szerezd meg a gyógymódot. Szénblokkok. Sok sikert. A Csabusa zúzós pályák legújabb darabja, ugye már megöltek, eltemettek, kitörölték az emlékeimet, még nem is tudom mi volt, most meg a szememet betegítették meg. Szabályok. Ne törj és ne rakd le semmit, játsz easy-n, ne game mode z, ne használj semmi plugint, game rule szabad, spam point szabad. Ez a game rule szabad, ez nekem nagyon furcsa. Ugye úgy szokott lenne a pályákon, hogy beállítjátok, de azért még a játékosnak is kell. Itt most megoldott annyival, hogy állítsd be, amit szeretnél. Gondolom már ők is beállították, úgyhogy nem fogok vele szórakozni. Azt pedig nem mondom el újra, hogy a játékhoz menti, úgyhogy nem kell még a játékosnak, stb. Nézzétek vissza a korábbi darálókat. Keresd a találós kérdéseket, mert szükséged lesz rájuk. Oké, akkor vágjunk bele a kalandba, gyógyítsuk meg a szememet. Azt írja, itt kezdődik, akkor kezdjük itt. Jaj, ez a pisztonos, ideiglenes, platformos cucc. Igen, ez is gyakran elő szokott jönni, ezzel nincsen gond, csak nehéz. Már csak azt nem értem, hogy miért ilyen üres a fejem. Például hol van az agyam? Azt hiszem ezt is a listához írhatom a megölés, meg a szem, meg betegítés mellé, hogy kitépték az agyamat is. Tehát most már tudjuk, hogy a készítők zombik. Azt írja, nem lehetetlen. Na, azt megnézem. Igen, a várt eredmény. Remélem nem sértődnek meg a készítő zombik, de ez a parkour ez nekem sok. Sajnálom, nem vagyok parkour nagymester, de még kicsi se, úgyhogy most a legkönnyebb részhez ugornék. Mondjuk oda, hogy csak egyeket kell ugrálni, ezt még tudom teljesíteni. Ide fönt van valami rózsaszín cucc, ez lenne az agyam? Mert nem vitték túlzásba, és rajta egy ajtó. Bent egy tábla, első találósk. Hányan építették a mapot? Kérdőjel. Ha. Nem értem. Akkor menjünk tovább. Nem tudok ugrani mindjárt, ott van a fejem fölött a plafon, tehát mégsem olyan könnyű az a rész, mint ahogy látszik. Még a bénázásaimat nézitek, addig elmondom, hogy teljesen átlagos parkour volt, nem láttam benne semmi pluszat.
Sőt, én azt mondom, hogy ez túl nehéz volt, legalábbis nekem mindenképpen verte a lécet. Én azt javaslom, hogy csináljatok inkább könnyebb parkúrokat, hogy hát, hogy minél több játékos végig tudja vinni. Arról nem is beszélve, hogy sokszor hallom, amikor panaszkodnak egy videóban az emberek, hogy jaj, ne, már megint parkúr van. A készítő zombik kérték, hogy mondjam meg, hogy mennyi időt vittem végig, sajnos ez nem derül ki, mert nekem ez a parkúr, ez már sok, tehát én itt 500 évre elakadtam. Jöhet egy kis quiz. Nem, nem, nem jöhet, nem, nem! Spawn point, azt megnyomjuk. Miért vagy úton? Mert unatkozol, sietsz a fogorvoshoz, rossz a szemed. Ó, azt hiszem tudom. Szerencse kvízjáték. Hurka vagy, vagy hurka vagy? Agyhalott vagyok. És mindegyik ajtóra az van írva, hogy hurka vagy. Itt meg mi van? Ó, oh, mi a franc? Lyukas a pálya? Vagy ez direkt van így? Itt egy tábla. Azt mondja, második találósk, mi az magyar ABC 20. betűje? Menjünk be a hurka vagy feliratú ajtón. Jó, úgy látszik, jól tippeltem. Láva? Labirintus? Harmadik találósk, mennyi egy, meg kettő, meg stb. Meg 10. Haha, úgysem szerzed meg a gyógymódot. Ha valaki talált összefüggést az utóbbi két mondatban, kérem írjon egy e-mailt. Festményes szóval, klasszikus, valószínűleg valamelyik mögött van egy titkos ajtó. És most végignyalom az összes festményt. Negyedik találósk, mi a rossz alkatrészed utolsó betűje? Oké, akkor valahol kellene egy másik rejtett ajtónak is. Gyerünk, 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 gyerünk. Becsületes és kitartó keresgélés után megtaláltam a másik ajtót is. 1, 2, 5, 7, 10, 12, 13, meg egy rakás gomb, így. Nyilván ezeket a gombokat kell meglőni. Amíg lövöldözök, akkor addig elmondom, hogy idáig semmi különleges. Tehát szokásos játék, mert hogy jönnek a próbák egymás után is teljesíts, nincs köztük összefüggés, nem tudom térben elhelyezni, hogy hol vagyok. Előbb még a fejemben voltam, most már nem tudom, lehet, hogy valami rakétabázis, ennyi erővel akár az is lehet. És sajnos nincsen bennük újítás, a szokott feladatok a szokott módon. Sok kerítés, láda, cuccok, könyv, ezeket a cuccokat azért nem adom, azért adom, ha nem lenne meg a ló. Kis ugrálás után, ajtó mellette felirat, a lovat hagyd itt. Megjegyzés, az lenne kihívás, hogyha azt írná, hogy vigyem magammal. Ilyen kis csöpp ajtón max darabokba tudnám. A következő feladatnál dugattyúk vannak, nyomólapok és egy homokblokk, amit el kéne tolni a dugattyúkkal a terem másik végében lévő fa nyomólapra. Na, hát a helyzet az, hogy, hát amit látjátok a videóban, egy pár dugattyú még hagyján, aztán eltűnik. Tehát úgy látszik, nem lehet tologatni, vagy bugos, vagy nem tudom, mi történik vele. Na most ez felveti bennem azt a kérdést, hogy letesztelték-e a készítők ezt a részt. Nálam egyszerűen nem volt hajlandó tárgyat tolni. Tudom, a zombiknak sok dolguk van, egész nap hörögni meg agyakat tenni, de szeretném, hogyha úgy gondolnátok, hogy a tesztelés is a pályakészítés része. Ne osszatok meg úgy pályát, hogy ne teszteltétek volna le. Mert ilyen hibákba lehet beleesni, hogy azt gondoljátok, hogy úgy az úgy működik, de aztán mégse. Sőt, van, hogy tényleg működik, de más körülményekkel együtt már nem. Fontos a tesztelés. Kombinációs zár. Ezen a kombinációs záron nem csak számok vannak, hanem betűk is. Ez a pálya legjobb és legrosszabb része egyszerre. Hogy mi a jó benne? Itt vannak a találós kérdéseknek a válaszai. Tehát idáig ezek a random kérdések valójában nem is voltak annyira randomok, hanem ezek voltak a nyomok abból a jelszóból, amit most be kéne pötyögni. Ez tök jó, ilyen gyűjtögetés, néz körül, légy figyelmes, tetszik. És ami nagyon nem tetszik benne, hogy nem megfelelőképpen hívta fel a figyelmet arra, hogy ezeknek a kérdéseknek nagyon is van jelentősége. Én például azt hittem, hogy ezek csak poénból kiírt véletlenszerű kérdések.
Most már viszont tudom, hogy van jelentősége, de nem emlékszem a kérdésekre. Ezt úgy lehetne megoldani, hogy a tárgyakra van ráírva, tehát átneveztek egy tárgyat, mondjuk egy papírt, vagy egy könyvbe beleírjátok, és azt össze kell gyűjtögetni a játékosnak, itt vissza tudja nézni. Na de nagy buktató is van a dologban, hiszen mi van, hogyha nem talál meg kérdéseket, akkor itt végleg elakadt? Ilyenkor azt tudjátok csinálni, hogy vissza lehessen még menni a pályát, úgy építitek meg, vagy leraktok egy segítséget, mondjuk egy ládát a megoldással, és ráírjátok, hogy csak akkor néz bele, hogyha nem találtam meg minden kérdést, vagy a megoldások között nincs túl sok lehetőség. Tehát mondjuk 10 próbálkozásból rá lehet jönni, és akkor ha az ember nem talált meg minden kérdést, akkor sem akadt el végleg a pályán. De ne gondoljátok azt, hogy egy ilyen segítség kirakás az elveszi esetleg a játékélményt, vagy bármi. Nem így lesz. A játékos valószínűleg először magát teszi próbára, hogy na, mindent megtaláltam, kipróbálja, hogy jól csinálta-e, és ha nem, akkor néz csak bele. Ez volt idáig a tapasztalat. Remek példa ide a klónozórium. Ha játszottatok FK2-vel, gondolom ti sem mentetek be a klónozóriumba és vettétek ki a tárgyat, hanem kíváncsiak voltatok a feladatra és először magatokat tettétek próbára. A helyes jelszó után teleportálás, elsőre a fagomra kattolj rá. Oké, előbb inkább kifosztom. Ó, megvan a 4 szén. Jó, jöhet a gomb. Varázsló. Hello, én vagyok a varázsló. Gratulálok, hogy ideig eljutottál. A mellettem lévő gombbal elteleportálhatsz a szemedbe. Szemedhez, oké, tudok olvasni, hogy megjavítsd, de előtte a gyógyszert vedd ki a ládámból. Ó, itt is vagyunk, gondolom a javítás módja az, hogy kinyomom a szemem és újat rakok helyére, hát jó. Van itt egy tábla is, köszönöm, hogy ledaráltad a mapunkat, úgy látszik kifejezetten darálóba készült. Remélem tetszett, és nem volt benne sok hiba. Bye, Nokedlis Tengo. És egy felesleges angol szó, de jó, hogy itt van, legalább elmondhatom azt, hogy amióta valamelyik darálóba mondtam, hogy milyen hülyén hangzik az, amikor feleslegesen használtuk egy magyar mondatba English word-öket, azóta többen is írták rám, hogy ott is használtam angol szót, meg ott is használtam angol szót. Igen, szoktam, hát a parancsokat azt ugye eleve, meg a command blockot azt command blocknak hívom, mert hát számomra az az ő neve, hogy command block. Hülyén hangzik az, hogy parancsblokk nekem. Tehát én arról beszéltem abban a darálóban, hogy a feleslegesen használt. Erre készült ugye az a receptes hasonlat, ahol most mérjük a vizet water-re cserélni. Itt is tehát bye. Miért így, hogy bye? Eddig minden magyar volt. Simán lehetett volna az, hogy készítők. Tehát a felesleges. A feleslegesen van a hangsúly. Na, ne írogassátok, hogy én is használtam. Nézzük meg messzebbre az arcomat. Mi az a kinövés ott rajta? Ugye kellett valami platform, amin állok, hogy ki tudjam cserélni a szememet, de jobb lett volna valami állvány, vagy szemveg, mondjuk van rajtam egy szemveg, és azon állok, vagy 3D-sre csinálják meg az arcomat, és úgy, ez így nagyon furcsa. Jó, hát akkor ezzel a képpel búcsúzok, ezzel a... nem is tudom én. Megverték Csabusát. Megverték Csabusát, és az ott egy púp. Sziasztok!